Ez az első vizsgálókészletünk, amit Ábrahám kollégámmal csináltunk, és ezzel már nagyon sok beteget megvizsgáltunk, nem beteget, de szintévesztőt, ezzel voltunk kint Japánban is. Ebben még nincs benne 10, hanem csak 9 vizsgáló lencse. Te fogod lapozni, és nekem mondod először a bal oldalon, mit lát, aztán a jobb oldalon. Mondjad a bal oldalt. 3. Igen. 20. Igen. Lapozzál. 2. Igen. 5. Az első lencsék egyike, amit csináltunk, bekeretezve itt látható. Ez tulajdonképpen egy eléggé hatásos szemüvegünk is. Tehát ha kinyitjuk, ez elég nagy felületen fedi a szemet, ez nagyon kedvező. Itt viszont melyiket látod a két jegyű számok közül, az érdekelne engem. 6. A 6-ost, igen. És 2. Aha. Jó, ez már nekem megnyugtató, mert ebből már nekem szinte van is diagnózisom, mert akkor ezt be is x-elem. Köszönöm, ügyes voltál. Vencel Klára és Ábrahám György majdnem 3 évtizede kutatják, hogyan javíthatnának a színtévesztők látásán. Azért, hogy az összemosódó színek helyett élesen lássák a különbséget például a zöld és kék, vagy a narancs és vörös között. Kutatásuk azért is különleges, mert egyikük sem szemész, még csak nem is orvosok. Mindketten gépészmérnökként végeztek a Budapesti Műegyetemen. Igaz, a gyerekkorukban ért élményeik hatással voltak egész pályájukra. Az édesapám szemészorvos szeretett volna lenni, aztán nem sikerült, lehívták katonának. De én meg nagyon szerettem a színeket, tehát én festő szerettem volna lenni gyerekkoromban, a Képzőművészeti Egyetemre szerettem volna bejutni, és hát állandóan a színes ceruzákat kaptam, csak annak örültem, hogyha ilyesmivel foglalkozhattam. És ez megmaradt egész életemben, a színek iránti vonzalom. Apám a gépészmérnökségét, ugye azon kívül, hogy végezte a vállalatnál, otthon szabadalmi beadványoknak a rajztechnikai kiegészítéseit vállalta el maszekba, és velem csináltatta meg a rajzolásokat, a tussal való rajzolásokat. Na, ott tanultam meg rendesen géprajzot csinálni, de ezt még általános iskolás koromban kezdtem, tehát itt indult a dolog. Azon kívül még az apám ugye hát feltalálói szinten is érdekes volt. Akkoriban újításnak hívták azt, amit elvártak egy vállalatnál egy dolgozótól, és ő, mint mérnök, állandóan próbálkozott. Kevés sikerrel egyébként, néha bejött neki egy-egy újítása, de azon múlott, hogy elfogadják, vagy nem fogadják el. De az a véna, hogy igyekezett valami újat kitalálni, tehát az innovatív, ma így mondjuk, gondolkodás, az azért a szülői háztól is jöhetett. Eva Leona, aki számtantanárom volt kisiskolában, és írt egy számtankönyvet, ami most Amerikában olyan hasznos, hogy Leona parkot csináltak, és az Eva Leona néni a Leona parkban van eltemetve. Leona néni tanított meg egy nagyon jó számolási módszerre, amit nem mindenki tud, a németek még nem tudják. Szóval a számtan is, és a színlátás javításhoz is a számtanra szükség van, mert ez a kutatómunka nem csak annyiból áll, hogy az ember kevergeti a festéket, aztán majd csak javít valamit, hanem ezt meg kell tudományosan keresni az okát, hogy mi a színtévesztésnek az oka, hogyan lehet abba beavatkozni, milyen színszűrőkre van szükség, ez kemény matematika. Úgyhogy én komoly éjszakákat töltöttem a számítógép mellett, és számoltam ilyen számoszlopokkal. Volt egy általános iskolás matematika tanárom, aki elmélyítette a matematika iránti vonzalmamat, és hogy élvezhessem a matematikát. Annyira hálás voltam ennek a tanárnőnek, hogy amikor az akadémiának kandidátusi dolgozatomat védtem, a nyilvános védésen, akkor meghívtam rá, és hát ennél nagyobb tisztesség nincs egy általános iskolai tanárnak, hogy még mikor látja, hogy a növendék hova jut, akkor eljöhessen oda. Hőerőgépész lettem, tehát erőműves, de aztán véletlenek sorozatával a finommechanika optika tanszékre kerültem, és ott egy olyan feladatot kaptunk, úgy hívták, hogy KK munka, és egy ilyen KK munka keretében egy színmérőműszert rendeltek meg tőlünk, a Kecskeméti konzervgyár részére egy paradicsom színmérőt. Nevetséges módon arról szólt, hogy a paradicsom pürének a színét meg kéne mérni. Na most itt beszúrom azt, hogy van egy Galileo Galilei nevű ugye, híres olasz tudós, akinek volt egy aranymondása, ma is
szoktam emlegetni az egyetemi előadásokon. Ő azt mondta, hogy ami kiszámítható, azt számolt ki. Ami mérhető, azt mérd meg. És ami nem mérhető, azt tedd mérhetővé. Na most ez mérnököknek szóló előadáson úgy hangzik, hogy amit mérni lehet, azt mérjük meg, de vannak olyan dolgok, amik még nem mérhetők, azt valahogy csináljuk már meg, hogy mérni lehessen. Na, a szín ilyen. A szín ilyen, mert amikor a kecskemétiek jöttek, és azt mondták, hogy itt ez a paradicsomkonzerv, tudják, az a kicsi kerek paradicsomkonzerv, jött a nyugatnémet átvevő, és egy vonatszámnyi mennyiségű konzervet kellett neki átvenni, és próbaképpen, szúrópróbaszerűen kinyitott 10 darab konzervet különböző vagonokból, kinyitatta őket, megnézte, és ítéletet mondott, hogy nem jó. És akkor az egész vonatszállítmányt visszautasította, mert azt mondta, hogy kérem, ez oda van kozmálva, nem elég piros. Vagy azt mondta, hogy túl sárgás, mert olyan adalékanyagot tettek bele bizonyára, hogy nem volt elég érett a paradicsom, vagy nem tudom micsoda. Mivel minden egy ilyen átadásnál egy cirkusz így zajlott le, ezért az ottani mérnök kollégák megelégelték. És megkeresték a műszaki egyetemet, és azt mondták, hogy elég, tegyük mérhetővé a színt. És megkértek minket arra, hogy ezt a paradicsompürét csináljunk egy olyan mérőműszert, amivel objektíve meg lehessen mérni, hogy milyen színe van, utána a némettel le lehessen ülni és megmondani, hogy mettől meddig fogadja el, akkor a gyár is tudni fogja, és többet nem lesz visszautasított termék. Na ez volt az a kutatás. Na most ezt a kutatást mi eredményesen teljesítettük. Volt objektív mérce, és eleve tudták, hogy mi a selejt, mi a nem selejt. Na most amikor ez a kutatás véget ért, kifizették érte a pénzt, és az alkotó pihen alapon egy este leültünk, és azt mondtuk, hogy na jó, akkor ezen túl vagyunk. Akkor a következő munka megint színmérőműszer volt a kontaktagyár részére, akik színes ilyen szerelvényeket gyártottak, konnektort, meg villanykapcsolót, akkor ez divat volt, Svájc részére, és Svájc minden alkalommal, mikor kiküldték a szállítmányt, azt mondta, hogy nem olyan a színe, ami ennek lenni kell, ez másodosztályú, harmadosztályú, és keveset fizettek. És megrendeltek tőlünk egy színmérőműszert, aminek a munkájában megint én részt vettem, és ennek a színmérőműszernek pontosan úgy kellett mérni, ahogy az emberi szem látja a színeket. Tehát itt kezdődött el az emberi színlátással való foglalkozás, és sikerült is ezt megoldani, és akkor jött az ötlet, hogyha mi tudunk egy szelén detektorból egy olyan műszert csinálni, ami pont úgy látja a színeket, mint az ember, akkor miért ne tudnánk egy rossz színlátóból is egy jó színlátót csinálni? Mert akkor ott már nem volt mindegy, hogy milyen emberekkel kísérletezünk, csak jó színlátókkal lehetett. Tehát innen jött az ötlet az, hogy színtévesztőkkel fogunk foglalkozni. A színtévesztők nincsenek olyan kevesen, mint ahogy azt egyesek hiszik. Sokan nem is tudják, vagy nem foglalkoznak azzal, hogy nem látják tökéletesen a színeket. Magyarországon a színtévesztők száma 400 000-re tehető. Ez kétszer annyi, mint Debrecen lakosainak száma. Az erős színtévesztő a világot mások nem tudják elképzelni. Olyan sárgának a különböző árnyalataiban az okkersárgától a zöldes-sárgáig látja, amikor egy erdőbe, egy őszi erdőbe sétál, és ahol a levelek már ugye a zöldből sárgulnak, pirosodnak, és mindenféle szép színekben pompázik a természet, akkor a színtévesztő ezt mind nem látja, hanem ő még a zöldet se zöldnek látja, hanem a sárgának valamilyen zöldes árnyalatának, és a pirosat is egyfajta kicsit narancsos pirosnak, vagyis az egész ilyen egyvelegszerű. Tehát az élmény hiányzik, amitől a világ szép. A legtöbb színtévesztő nem színvak, csak színtévesztő. Tehát látja a színeket, de rosszabbul. A pirosat egy kicsit barnás, sárgás pirosnak, a zöldet egy kicsit sárgás zöldnek látja, tehát nincs olyan nagy különbség. Emiatt kontrasztszegényebb a világ, emiatt kevesebb részletet is látnak. Na most, aki kevesebb részletet lát, az kevesebbre figyel. Tehát ő számukra kevesebb információ jut a látás révén a szembe és az agyba. Vencel Klára és Ábrahám György találmánya, a színtévesztést korrigáló szemüveg, mint annyi minden a tudománytörténetben, egy szembetegségtől teljesen független kutatásból született. Hosszú út vezetett el a sikerig. Bár jelenleg már különböző tudományos elképzelés szerint egymástól függetlenül folytatják kutatásaikat,
Közös munkájukról és eredményeikről mindketten büszkeséggel beszélnek. Fölmerült bennünk kettőnkbe Vence Klára kolléganővel, hogy mire lehet még használni azt a közben megszerzett tudást, amit a színszűrők alkalmazásáról megszereztünk. Na és akkor a gondolkodás után az az ötlet pattant ki a fejünkből, hogy hát ezt a színszűrő technikát vajon nem lehet-e alkalmazni a színtévesztők színlátásának megjavítására, esetleg, hogy eléje tesszük ilyen szemüvegként? Először úgy gondoltuk, hogy olyan szemüveget kell mindenképpen tervezni, ami addig módosítja a színlátó receptoroknak az érzékenységét, amíg pont olyan lesz, mint a normál személy. Na de ugye biztos mondta Ábrahám kollégám is, hogy háromféle receptor van a retinánkon, egymás mellett sűrűn, nem lehet mindegyikre egy kis szemüveget ráadni külön-külön, hanem olyan szemüveget kellett tervezni, ami a rosszakat javítja, és a jókat meg nem rontja. Mit csinál ilyenkor egy mérnök? Mert ugye azért csak mérnökök vagyunk, ha a színekhez már értettünk is valamennyire. Elővesszük a szemészeti könyveket, az orvosegyetem nagy tekintélyű szemészet alapvonalai, emlékszem még a címére is, Radnót Magda nevű professzorasszonynak a könyvét, és megnéztük benne, hogy mit írnak arról, hogy mi az oka a színtévesztésnek. Azt írták benne, hogy a színtévesztésének az az oka, hogy a három receptor közül valamelyik nem elég érzékeny. Tehát, hogy vagy a piros, vagy a zöld, vagy a kék receptor nem elég érzékeny, vagy esetleg még azt is leírták, hogy tán hiányzik is. És akkor örültünk, becsuktuk a könyvet, és csináltunk olyan színszűrőt, amivel az a receptor, amelyik érzéketlenné vált, vagy kevésbé lett érzékeny, ugyanolyan mértékig leszűrtük a másik kettőt is. És azt gondoltuk, hogy akkor az arányuk helyreáll. Kértünk a Magyar Optikai Művektől, ami akkor még létezett, nem Monpark volt, mint most a helyén, az ottani mérnök kollégáktól kértünk kölcsön olyan színszűrőket, amivel ezt meg tudtuk csinálni. Magyarul azt, hogy ha feltételezzük, hogy az egyik receptor nem elég érzékeny, mondjuk fele akkora érzékenység, a másik kettőt is ugyanarra leszűröm, akkor az egyensúlyuk meg lesz, legfeljebb kevesebb fény jut az ember szemébe, és kitágul egy kicsit a pupillája. Mert ugye ha kevesebb a fény az embernek, akkor a pupilla kompenzálja ezt. Megcsináltuk, szereztünk olyan pácienst, akinek éppen ez volt a problémája, elvégeztük a kísérletet, és nem ment a dolog. Tehát nem működött. Utána ezzel sokat vacakoltunk, hogy most mi a hibás. A páciens nem ugyanaz, a szűrő nem elég jó, mi vagyunk ügyetlenek, rosszul kalkuláltuk a dolgot, és így tovább. A kutatópáros majdnem 2 éven át kísérletezett, amikor rájöttek, hogy nem az ő módszereik, hanem az orvosi feltételezés rossz a színtévesztés kialakulásával kapcsolatban. Másképpen kezdték el vizsgálni a betegséget. 1985 környékén jártunk, amikor föladtuk azt az elképzelést, hogy az orvosegyetemi könyvekben leírt oka van a színtévesztésnek, hanem azt mondtuk, hogy nem tudjuk, hogy mi az oka, vegyük úgy, mintha nem tudnánk, és nézzük meg műszakilag a dolgot. Azt mondjuk, van 3 színérzékelő receptorom, egy piros, egy zöld, meg egy kék. Ha nem az az oka, amit eddig feltételeztünk, hogy le van csökkenve valamelyiknek az érzékenysége, mi lehet még ezzel a 3 receptorral? Hát esetleg az, hogy nem arra a színre érzékeny pontosan, mint amennyire a normál színlátónak a receptora. Tehát nem pirosra, hanem esetleg mellette lévő színre, mondjuk narancssárgára érzékeny. Vagy nem zöldre, hanem sárgás-zöldre érzékeny. Tehát esetleg mellé lőtt a természet, a genetika, vagy valaki, aki csinálja a pigmenteket az ember szemébe, és nem pont arra a hullámhosszra érzékeny az a receptor, aminek a normál esetben kellene lenni. Azt mondtuk, hogy nem tudjuk, de tételezzük fel. Csináljunk egy modellt erre, ezt a mérnökök úgy mondják, hogy modell. Kipróbáltuk, és ezzel a kipróbálásnak megfelelően szereztünk olyan szűrőket, amivel ezen elmélet mentén lehetne korrigálni akkor a színtévesztőt, vagyis visszanyomni a helyére a receptor érzékenységet, és látványosan kezdett javulni. Tehát azonnal javultak azok a színtévesztők, akiket ezen elmélet szerint kezdtünk korrigálni. Magyarul az, hogy színszűrővel lehet megváltoztatni egy érzékelőnek az érzékenységi tartományát, azt tudtuk. Most azt mondtuk, hogy ha szembe ilyen probléma van, hogy az egyik receptornak meg kéne változtatni az érzékenységet, el kéne tolni egy kicsit a hullámhosskála mentén, akkor tudunk-e olyan színszűrőt?
Hát tudunk. Terveztünk olyan színszűrőt, utána legyártattuk, és kipróbáltuk emberen, és látványosan kezdett jó lenni. Majdnem mindegyik így van vele, hogy fölveszik, és azt mondják, jaj, nem is tudtam, hogy ilyen szép a világ. De volt olyan is, aki grafikus, és akkor rá akartam beszélni, hogy egy gyengébbel csinálja, mert nekem a túl erős színtévesztős javító szemüvegek nem tetszenek. Az én szememnek nem jó. Tehát a túlkorrigálás épp olyan kedvezőtlen, mint az alulkorrigálás. És neki akartam egy alulkorrigáló szemüveget. Nem, ő visszakérte az erőset, ebben lát gyönyörűen. És neki tetszik, hát akkor biztos jó. A súlyosságtól függ, de van, aki elsírja magát. És azt mondja, hogy Jézus Mária, ilyen színeket még nem is láttam. És azért az egy nagy élmény. Azért az nagy élmény, mert azért mondok valamit. A színtévesztők egyrészt, amikor fölvesz egy szemüveget, azt mondja, hogy sokkal színesebb a világ. Ez egy ilyen mondat, amit szoktam hallani. A másik, megmondom, hát még jobban elsírja magát. Volt mondjuk ritka a női színtévesztő, mert a nőknek 0,4% a színtévesztő, a férfiaknak meg 8. De amikor múltkorában itt járt egy anyuka a nagylányával, egymás nyakába borultak és sírtak. mert annyira örültek annak, csak hát a nők könnyebben sírnak. Minden kutatás akkor zajlik jól, hogyha a kísérlet és a tudományos elmélet párhuzamosan halad. Tehát van egy elmélet, mondjuk, hogy 64 féle matematikai lehetőség van. Ez egyszerűen kiszámolhatja bárki. Ez tudomány, matematika. Akkor jön a kísérlet, kipróbáljuk. Kiderül, hogy de nem annyi, csak 24, a többi az rond. Akkor megint jön a tudomány, hogy akkor ezt a 24-et tudjuk-e differenciálni, meg tudjuk-e mérni olyan pontosan, hogyan tudjuk előállítani, hogy még hatásosabb legyen. Mikor ezen túl vagyunk, akkor megint jön a kísérlet. Na gyertek, színtévesztők, próbáljuk föl. És szerencsére a színtévesztők meg mindig önként jönnek, mert vágynak rá, hogy segítsünk. Ugye a férfiaknak 8%-a színtévesztő, ez azt jelenti, hogy minden 12. férfi színtévesztő. Találmányukból 1993-ban lett világszabadalom, aminek a költsége 15 millió forint volt. Ennek az egyharmadát a feltalálóknak kellett volna kifizetniük. Ezt az összeget egy Amerikában élő magyar vállalta magára, akivel régóta jó kapcsolatban voltak. Volt egy nagyon jó barátunk, Szappanos János, aki egy 56-os menekült fiú volt Amerikában, aki egy akkora karriert csinált, hogy 2 nagy optikai gyára volt, és az MIT-n tartott előadásokat. Tehát optikából kiváló volt és tehetős. És az ő segítségével mind a 27 szűrőt legyártottuk ingyen. Na most aztán, amikor látott, hogy ez beválik, mert jó bevált, mindenkit tudtunk vele korrigálgatni, mindenkinek meg tudtuk találni a szűrőjét, akkor fölmerült a Klárával, a munkatársnőmmel az a gondolat bennünk, hogy hát ezt nem kérhetjük ingyen. És együtt csináltuk meg azt az első szabadalmat, 90-ben a magyar szabadalmat. Na most, amikor a világszabadalomhoz megkaptuk az OMFB támogatást, akkor ő elvállalta, hogy az egyharmadát ő fizeti. Na ez megint egy csoda volt. Most ettől az embertől, a harmadik társunktól, Szappanos Jánostól már nem kérhetjük ezt ingyen. Mondtuk neki, hogy akkor ő lesz a harmadik feltaláló társ, és 3-an együtt adtunk be egy szabadalmat, egyharmad. Ezzel fizettünk, hogy őt tettük be harmadiknak, hogyha ebből bármikor pénz lesz, akkor neki is legyen belőle, és akkor így ment a dolog tovább, és akkor a további kutatásoknak adott ez egy lendületet. A kutatás sikeres volt. Vencel Klára és Ábrahám György egyre szebb eredményeket értek el. A szemüvegek gyártása is elindult, egy amerikai befektetési alap $6 millió fektetett a kutatási téma támogatásába. Lehetővé vált, hogy a tudósok 5 legtehetségesebb tanítványa tudományos ösztöndíjasként részt vegyen a fejlesztési munkában. Beszerezték a legmodernebb, legdrágább mérőműszereket és szakkönyveket. Ez hatalmas segítséget jelentett. A tömeges elterjedés, a remélt szakmai elismerés viszont nem volt teljes. Annak ellenére, hogy a sajtóban is sokat lehetett olvasni a találmányukról. Biztos volt olyan, mert nem egyformák az emberek. Fizikus kollégáktól hallottam egyszer egy ilyen irigy megjegyzést, amikor egy előadás után odajött, és azt mondja, figyelj, ennek a dolognak egy hibája van, hogy nem én találtam ki. Pedig ez egy
fizikustól is elvárható lett volna, mondta ő, de hát ez egy elismerés volt tulajdonképpen. Ami az orvos professzorokat illeti, ott is hát sokfélék az emberek, van, aki bigott módon azt mondja, hogy már pedig én szerintem a szintévesztést nem lehet javítani, kész, passz, és itt nekem ne is jöjjenek semmi ilyennel, ilyenek is vannak. A közöny az orvostársadalom részéről indult el, tehát részben közöny, részben féltékenység szerintem. A közöny az azt jelenti, hogy az orvosokat úgy képzik ki, hogy ők gyógyítsanak. Mégpedig hogyan? Késsel, tehát műtéttel vagy gyógyszerrel. Most egy genetikai hibát sem késsel, sem gyógyszerrel nem lehet javítani ma még, úgyhogy erre nem foglalkoztak. Az orvosi tankönyvekben a szintévesztésről egy oldal van, vagy fél oldal. Tehát úgy szólván semmit nem tudnak az orvosok a szintévesztésről, csak egyet, hogy nem gyógyítható. Na most ez ugye, hát őket nem motiválja, hogy itt a szintévesztéssel egyáltalán foglalkozzanak. Most már nagyon sok orvos fordul hozzám, hogy ha meg tudom javítani szemüveggel a páciensét, akkor ő engedélyezi, hogy kocsit vezessen, vagy kamiont vezessen, vagy hentes lehessen, vagy fodrász lehessen. Tehát ez kell hozzá, hogy a jó hír nem reklám alapján terjedjen. Megpróbáltunk mi Magyarországon előadásokat tartani orvosi konferenciákon, de hát nagyon kevés orvos megy oda, az is inkább a város nézi közbe, vagy a mobilján csinál valamit, tehát nem jut el a fejükbe annyira, mint kellene, de egy szintévesztő, ha megjavult, akkor ő ezt fontosnak tartja, barátait küldi hozzánk, és megy a híre. A közös kutatás során nem csak a szemüvegekkel foglalkoztak. Azt is vizsgálták, hogy például a fénycsövek átalakításával hogyan tudnának segíteni a színtévesztőkön. Szakmai kitartásuk mit se változott az évtizedek alatt. Ez például egy olyan szemüveg, amelyiket úgy kereteztünk be, hogy egy dioptriás szemüveget viselő egyszerűen csak mivel időszakosan használja, így a keretére rá tudja tenni. Ezt így is lehet hordani. Akkor most a dioptriásnak van egy másik megoldása, hogy megcsináltunk előtétlencsésen. Ez a szemüvegkeret például olyan, ez forgalomban van, aminek az elejébe napszemüveget tesznek, mi most a szintévesztés korrekciót, ide tesszük a dioptriást, és akkor egyszerűen ilyen mágnesesen rá lehet tenni, de mivel ugyanolyan keret alakra csinálják, ezért neki csak ennyi mozdulat, és beteszi a zsebébe, és a normál életét éli, és amikor kell, akkor fölteszi. Ez a mai vizsgálókészletünk, amivel én szoktam vizsgálni, ebben 10 darab van, ebből az első 5 az a protanomáloknak való, a második 5 pedig a deutéranomáloknak, és mindegyiknek egy icipicit más a színe, tehát 5 nanométerenként változnak a színárnyalatok. És hát ez egy ilyen kis elegáns doboz, ide be lehet tenni a vizsgálókeretet, és a két szemre való lencse egymás mellett. Ábrahám György és Vencel Klára egy ideje már önálló kutatást végeznek, de a céljuk ugyanaz maradt. A színtévesztők számára készítenek korrekciós lencséket.